Sziasztok! Rajzoljunk együtt répát! Kezdjük egy V-formával, amit itt fent egy ívelt vonallal összekötünk. Majd innen a répa tetejéből húzunk egy vonalat, és visszakanyarodunk pár hullámvonallal, majd egy egyenes vonallal folytatjuk. Rajzoljatok neki még pár ilyen levelet. Ha elkészültetek a leveleivel, rajzolhattok neki arcot is. Végül színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!